szív jobbkamrája sokáig nem volt a figyelem középpontjában, pedig kulcsszerepet játszik a keringésben. A Semmelweis Egyetem kutatói a Horizont program támogatásával mesterséges intelligencia és fejlett képalkotó technikák segítségével vizsgálja a működését. Egyre több olyan kutatás lát napvilágot, aminek a középpontjában a szív jobbkamrája áll. Mi lehet ennek az oka? Ennek elsősorban az oka, hogy mi kardiológusok az elmúlt években a kutatási és a klinikai hangsúlyt azt egyértelműen a bal kamrára, a bal szívfélre helyeztük, és annak a billentyűire. És kicsit egyszerűsítve azt mondhatom, hogy nagyon jók vagyunk már a bal szívfél betegségek gyógyításában, ugyanakkor ez magával hozta, hogy a jobb szívfél gyógyításában nem volt ilyen jellegű, ilyen mértékű előrelépés. A szív jobbkamrájának a vizsgálata egyébként milyen betegségeknek a mélyebb megértését segíti? Amennyiben a bal szívfél beteg, az hosszú távon a jobb kamrára, a jobb szívfélre is negatív hatást fog gyakorolni, és érdekes módon, még hogyha sikeresen is kezeljük a bal szívfél betegséget, a jobb szívfélnek a károsodása az megmarad, és a továbbiakban ez fogja meghatározni a betegségnek a kimenetelét, vagy a betegnek a panaszosságát. Éppen ezért fordulunk mi is a figyelmünkkel a jobb szívfél felé, és ezeket a betegeket szeretnénk új diagnosztikus és terápiás utakkal segíteni. Milyen nehézségei vannak a jobb szívfélnek a vizsgálatának? Elsősorban az, hogy a hagyományos vizsgálati módszerek, kettődimenziós képalkotó technikák, mint például a kettődimenziós echokardiográfia vagy egy EKG, az nagyon-nagyon limitált képet tud adni a jobb kamráról és a jobb szívfélről. Pontosan ezért vizsgálatainkban háromdimenziós technikákat alkalmazunk, például háromdimenziós szívultrahangot, illetve olyan innovatív eljárásokat, amely ezeket az információkat, amit az egyszerűbb képalkotókból vagy egyszerűbb modalitásokból nem tudunk kinyerni, ezeket ki tudjuk nyerni, és utána összefüggéseket keresve az egyszerű modalitásokkal a megszerzett tudást vissza tudjuk implementálni a hétköznapi klinikai rutinba. Többféle módszert kombinálnak, például a kisállatkísérleteket, a klinikai vizsgálatokat, valamint a mesterséges intelligenciát. Hogyan működnek együtt ezek a területek? Nagyon nagy hangsúlyt fektettünk már a vizsgálatok tervezése során is arra, hogy a vizsgálatainkat transzlációs jelleggel, tehát egészen a kisállatkísérletektől a big data-ig, a mesterséges intelligencián alapuló elemzésekig tervezzük meg, mert ezek kiválóan kiegészítik egymást. A kisállatkísérletek rendkívül jelentőségűek, hiszen lehetőségünk van olyan szövettani molekuláris jellemzésre akár, ami nem lehetséges emberben, és akár úgy gyógyszer célpontokat is felfedezhetünk általa, és ezért állunk itt egyébként a Városmai Klinikának a kisállatműtőjében. És ez a tudás, amit a kisállatkísérletek segítségével nyerünk, ez utána hozzá fog minket segíteni a klinikai vizsgálatok tervezéséhez. A mesterséges intelligencia pedig ebből a hatalmas adatmennyiségből fog tudni olyan új megállapításokat tenni, amely akár az expert vizsgálók, nagy tapasztalatú klinikusok számára sem lenne lehetséges. Milyen konkrét eredményt várnak a kutatástól, ami aztán esetleg megvalósulhat a gyógyításban? Vizsgálatainkat pont azért terveztük ilyen transzlációs jelleggel, hogy viszonylag gyorsan lehessen utána a klinikai rutinba implementálni. Mindenféleképpen egy jobb diagnosztikára, egy személyre szabott rizikóbecslésre törekszünk ezen jobb szívfélbetegségek esetén, és az állatkísérletek segítségével, ahol terápiás utakat is, gyógyszereket is tesztelünk, pedig izoláltan jobb szívfél betegség, jobbkamra diszfunkcióban szenvedő betegeken szeretnénk segíteni. Ez egy hosszabb távú cél, de a kezdeti eredmények ezt abszolút segíthetik. A munka egy nemzetközi együttműködés keretében valósul meg. Milyen külföldi partnerek vesznek részt a kutatásban? Egyik partnerünk a Müncheni Egyetem, ahol nagyon nagy számban történik trikuszpidális billentyű intervenció. Ugye a trikuszpidális billentyű az, ami a jobb pitvar és a jobb kamra között helyezkedik el. Ez Magyarországon még csak korlátozottan elérhető, ezért az ott megszerzett tudás a későbbi magyarországi bevezetést segíti. Másik partnerünk pedig a hongkongi Kínai Egyetem, ahol pedig elsősorban a mesterséges intelligenciával kapcsolatos kutatásaink zajlanak, illetve velük zajlanak közösen, és együtt fejlesztünk olyan eszközöket, amik a jövőben a diagnosztikát tudják segíteni. A kutatásban részt vesznek fiatal kutatók, PhD hallgatók is. Miért tartják fontosnak, hogy az utánpótlást is bevonják egy ekkora projektbe?
Ez kifejezetten cél, és azt gondolom, hogy nem is lehetne megvalósítani a fiatal kollégák bevonása nélkül. Egyrészt az az innovatív szemlélet és lelkesedés, amivel ők rendelkeznek, az abszolút a sarokköve a kutatás tervezésének és a végrehajtásának. És van olyan szerencsénk egyébként, hogy pont a Hongkongi Kínai Egyetemről van itt fiatal kolléganő, aki itt tölt nálunk fél évet, hogy ezt a kapcsolatot még tovább ápolja, és gyorsítsa egyben a kutatásoknak a megvalósítását. Elhangzott, hogy sok fiatal kutató és PhD hallgató is részt vesz a kutatásban. Te, mint PhD hallgató, hogyan veszel részt? Egyrésztről van ennek az egész vizsgálatnak egy klinikai ága, ahol a betegbevonásban, illetve a betegek szívultrahangjainak elkészítésében, majd a későbbieknek ezeknek az utóelemzési munkálataiban fogok tudni részt venni, illetve a másik oldalon pedig megindultak a kisállatkísérleteink is, ahol szintén az állatok szívultrahangozásában veszek részt. Mi motivált abban, hogy ezt a területet válaszd? Igazából én egy általános orvosi egyetemet végeztem el, és a végén felmerült a kérdés, hogy milyen irányba fogok majd tovább specializálódni, esetleg rezidens képzésbe kezdjek majd bele. A full-time PhD-t azért választottam, mivel kifejezetten érdekeltek a tudományos vonzatai is magának az orvostudománynak, illetve Kovács Attila személyében egy nagyon jó mentorra találtam, úgyhogy szívesen jöttem hozzá. A mesterséges intelligencia fontos szerepet kap ebben a kutatásban, és te éppen ezen a területen dolgozol. Miben segíti az AI a munkátokat? A mesterséges intelligencia elsősorban rengeteg időt takarít meg, hiszen gyorsabbá teszi a munkafolyamatokat. Vannak olyan lépések, amelyek klinikai környezetben akár 20 percet is igénybe vesznek, a mesterséges intelligencia viszont ezt néhány perccel rövidíti. Ma már egyébként több AI funkció közvetlenül az ultrahanggépekben is elérhető, így a mérések gyorsabbak, reprodukálhatóbbak és jóval pontosabbak. Egy ideje a magyar kutatócsoporttal dolgozol együtt. Milyen tapasztalat számodra Magyarországon dolgozni? Ó, nagyon jó. Kovács doktor úr rendkívül barátságos és kiemelkedő szakértő a szívultrahang és a mesterséges intelligencia területén. Sok kutatása szól ezekről. Nagyon élvezem a közös munkát, amit egyébként két forrás is támogat, az egyik Hongkongból, a másik Magyarországról a Horizont program keretében. Az pedig nagyon érdekes tapasztalat látni, hogy hogyan zajlik itt a kutatás, mert bizonyos dolgok eltérnek a hongkongi gyakorlattól. Sok új módszert tanulok, és egyébként maga a környezet és az ország is nagyon tetszik.